De ez a nyomorult. Itt van a tőröm fenséged. Itt van a tőröm fenséged. A királynő játszadozhat férfiakkal. De hozzájuk menni nem szükséges. Nem ő a megfelelő partner? De. Ha gyerekünk lesz, nem ő örökli az angol trónt? De. Akkor mi a baj, kis Dávid? Attól félek, nagyon szereti. Fenséged. És nem látja a gyengéit. Itt van a tőröm, fenséged. Szeretném önt feleségül kérni. Merésznek tűnhetek, meg is bántódhat. Ha igen, itt ez a tőr szívembe hasít. De ez nem lesz áldozat. Mert mit ér az életem, tudván, hogy megsértettem fenségedet? Mit ér az életem a szeretett nő nélkül? Itt van a tőröm. Ön lesz a férjem, Lord Dunley. Feleségül megy Dunleyhoz? Kérdezze meg ő felségét. Téged kérdezlek, te kis nyálas, csúszómászó, olasz szemét! Téged kérdezlek! Ő lesz a férjem, igen. Menj! Hogy nem teljesíted a parancsot, te... Te ravasz hajbunkoló törpe! Te főzted ki a házasságot? Ez nem tartozik rád. Hogy nem tartozik rám? Mindketten vártok az angol trónra. A gyermeketek örökli az angol trónt. Azt hiszed, Erzsébetnek ez elfogadható? Remélem, hogy elfogadhatatlan. És megfullad a hírtől. Együtt vezetitek Skóciát. Nem, ő nem lesz király. Hanem csak... Bocsáss meg. Jó okom volt hinni, hogy együtt kormányozunk. Tévedtem. Egy olaszszal beszélsz, csak aztán velem. És most itt ez az angol. Előbb egy angol, egy olasz, és csak aztán én. Én évekig szolgáltam a hazámat. Minden döntésről tájékoztatlak. Ez a jogod, mert a bátyám vagy. Féltestvér, ha a bátyád lennék, én lennék a király. Bocsáss meg. Bocsáss meg, nem! Apánk szerette az anyámat. Elvette a tiédet, de az enyémet szerette. Téged a politika és intrika szült. Engem a szenvedély és a szerelem. Mindaz, ami nemes ezen a földön, ezért kiáltottak ki fattyúnak. Ezért elvettek mindent, ami joggal az enyém. És szolgaként bánhatsz velem. Menj. Ne feledd, Mária. Erzsébet is fattyú. És ő ül az angol trónon. Miért? Mivel a féltestvére halott. Veszélyben vagyunk. Sí. Őrök kellenek. Bátrak. Ez egy nyomorult. És órákat töltünk itt beszélgetést utánozva. Mennyire lojális, Bothwell? Meghalnék önért. Okkal féltjük az életünket. Azt kívánjuk, legyen a palotában, éjjel-nappal, a közelünkben, folyton fegyverben. Igen. Feleségül megyek Lord Dunleyhez. Emelt! Jó, húzd! Húzd!
Igen. Olyan gyönyörű, fenséged. Valamit adok neked. Köszönöm. Ez meg a tiéd. Soha többé nem fázol, kis Dávid. Oh. Most zavarsz, őr? Valamit el kell mondanom fenségednek. Kimennének? Maradnak. Ha bármikor veszélyben van, itt van ez. Elviszi a déli kapuhoz. Köszönöm. Már kevés az idő. Fenséged nem sokára férjhez megy. Hát ezért kell most megalázkodnom. Ön előtt és mások előtt. Azért jöttem, hogy feleségül kérjem. Nem vagyok francia trónörökös, sőt, még spanyol sem. Nem vagyok gazdag, se befolyásos, ezért kérdezheti, mit hoznék-e házasságba, amelyre a válaszom, én hoznám a szívem. Ön részeg, Botwell? Fenséged. Ezzel végeztünk, fenséget? Köszönöm. Nagy lába van. Azt mondják, ez jó jel? Mire? A királynő kész van, Lord. Ha, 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 ha.
Bort, asszony, hozza férjednek bort! Parancsolta Lord Darglinak, hogy térjen vissza. Elutasított. És együtt állnak? Ha Darglin józan. Akkor gyermekük lesz. Nem lesz gyermekük. Kifelé! A Lancaster ház. Negyedik Henrik, ötödik, hatodik Henrik. Hatodik Henrik után egy vízszintes vonal, és kihal a Lancaster ház. A York ház. Negyedik, ötödik Edward, harmadik Richard, de utána egy vízszintes vonal, és kihal a York ház. A Tudor ház. Hetedik, nyolcadik Henrik, hatodik Edward, egy őrült féltestvér és én. Ezzel kihal a Tudor ház. Mária gyermeke örökli a trónt, mert meddő vagyok. Én vagyok a vízszintes vonal. Megígérem, hogy nem lesz gyermek. Meg tudod ígérni ezt? Igen. De lehet vérfürdő. Nem pártfogolnám, hogy megöld Lord Darnley-t. De ha kivégeznék Lord Darnley-t? Mert? Megölte David Ritchie-ot. Meggyilkolta a tanácsadót? Tervezi. Ezt hiúsítsd meg. A férjét elvéve, a tanácsadót elvéve a királynő gyengül, és ezért hozzám fordul. Tégy meg minden tőle telhetőt, hogy ne legyen gyilkosság. A terv előre haladott, de majd igyekszem. Hol van a férjem? Taylor, hol van a férjem? Vadászik. Fenséged. Ismét? Írd alá helyette. Honnan veszük az ágyukat? Sterlingből. Taylor hazudott. A férje nem vadászik. Csak részeg. Ismét. Bocsánat. Yeah.
Nyisd ki. Nem tudom, lordom. Nem vagyok a lordod, hanem a fenséged. Nem tudom, fenséged. Bitorlod a helyem az államügyekben. Távol létében, csupán. Még mely helyeket bitorlod? Mit teszel a távol létemben? Lordom? Fenséged! Fenséged, mondjam a lovásznak, hogy vigye be a lovat, vagy visszamegy a kocsmába. Jó kardforgató vagyok Angliában, Botwell. Nos, most Skóciában van fenséged. Akkor aludjon nyitott szemmel. A férjed vagyok, asszony! Töröltöd kell a szükségemmel! Nyisd ki a kaput! Elmegyek a kocsmába keresni egy szajhát! Mivel a nejem nem enyhíti szükségem! Igazat szólt a férjemről, Botwell. Ez élvezetet okoz? Nem élvezet. Akkor jó. Mert utálom érte, Botwell. Az nagyon jó. Szerelem, gyűlölet, testvérek. Helyet találtam a szívében. Hol lehet most a talján? A királynő ágyában. Fordulj. Egy far. Ülj le. Meg akarjuk ölni a taljánt. Miért mondod el ezt? Segítsen nekünk, és viszonzásul megteszünk Skócia királyának. Egyenjogúan. Nem kell behódolni a királynőnek. Többé nem lesz csak egy hitves. Csak a feleségem tehet meg királynak. Minden skót lord támogatni fogja. A királynő nem bújhat ki. Mit kellene tenni? Írja alá ezt az iratot. És nyissa ki a kastély kapuját. Ez meg mit jelentsen? Most elviszünk kis Dávid. Nem vihetik el a kis Dávidot. De muszáj. El a királynőtől. Kifelé!
Ne bújjaj, asszony szoknyája, meg itt egy álmatlanság! Hagyják abba! Ha megöl a királyi előtt, tegye, akit hű ez szolgálta! Ne merészeljen kezet emelni, kis Dávidban! A királynő hűtanácsadója vagyok, nem emelhettek rám kezet! Engedjen! Vedd le rólam a kezet! A férfiként kezelted Skócia ügyeit, légy most is férfi! Annyira ostoba, hogy nem látja, hogy felhasználják! Vedd le rólam a kezed! Felségárulás! Nézz szembe! Kifelé! A védetlen alakban! Nem akarnak megölni egy kis olasz ember! Bántják, a királynőt bántják! Nem akartam végezni veled nők szem előtt! Pusztítsák angolok, mert Skócia tele van gyávákkal! Ha kényszerítesz, itt végzünk ki! Én szóltam, itt fogunk kivégezni. Te kényszerítettél, hogy megtegyük! James fenséged. Tőlem kapta kis Dávid a köpenyt. És most tele van vérrel. Kimosható. A nevek és aláírások azoktól, akik részt vettek a gyilkosságban. A tied is rajta van, James. Dehogy is, fenséged. Dehogy is. Nézze a neveket, fenséged. Nem nézem. Az első név, fenséged, a férjéjé. Ki kell végeztetni? Nem, lordom. Hogy mered? Muszáj, lordom. El akarom hagyni a kastélyt. Nem lehet. Lordom. Lord Darley vagyok, ember. Skócia királynőjének férje, unokája 7. Henriknek. Ne merészelj meg lordom, el, hogy a nyavaját. Lordom, csak kaptam, hogy nem. Ne harcoljon, lordom, mert nem engedem ki. Felakasztatlak. Mindet felakasztatom! Így kell bánni azzal, aki nem sokára a királyuk lesz. Ön is részt vett a gyilkosságban. Nem hagyja el élve a kastélyt. Könyörgök, értsd meg a helyzetemet! Én vagyok a férje, de te titokban beszéltél azzal a taljánnal! Mivel te iszol egész nap? Én vagyok a férjed! És belebújtál az ágyába! Hogy mered? Mária! Vigyél magaddal! Szerettem Dávidot fivérként, csak fivérként! Vigyél magaddal, különben meghalok! Ostoba vagy, Henrik! Mária! Könyörgöm! Magammal viszlek, Henrik. Éld a vacak életed. Élni fogsz, hogy szolgálj egy célt. De csak egyetlen célt. Isten áldjon! Bravo! Csak 3 lovuk van! Csak 3 van! Yeah!
sereget toboroznak és visszatérnek. Ő a nejem. Gyászolja a kis talját. Igen. Önölte meg. Amikor tanácsot kért egy olasz katolikustól a protestáns Skóciában, azzal megpecsételte a sorsát. Nos. Hagyja az ön sajnálatot. Állítson sereget és mészárolja le őket. Itt az ideje, hogy az anyja lánya legyen, nem pedig egy francia madár. Azt akarja, hogy legyek őszinte, Botfell. Azt gondolja, hogy maga őszinte? Semmi ravasság? Dehogy nem. Mert engem akar. De tudja, hogy nem méltó. Soha nem kap meg, és ezért bánt ennyire. Mióta betette a lábát az országomba, utálta. Az én országom? Nem, az még Franciaország. A szíve még mindig francia, a lelke még mindig francia. Én már skóttá váltam. A szívem, a lelkem, lényem minden porcikája skót lett. Menj. Menj egy sötét, magányos helyre. És dobáld a tuskót. Skót ember. Hány embert gyűjthetünk reggelig? Eleget.